Bébi, ez itt Toma és Dani. Olyan jó barátok, hogy együtt járnak szobára. Hát mindig is volt egy lelkesedésem ez iránt, a szakma iránt. Vagy ugye voltam színházakban is táncos, kisebb filmekben, a családom is így a film szakmában dolgozik, szóval színészek, meg producerek, szóval hát most ugye már sokat forgatok ilyen nagyobb produkciókkal, és szerintem ez egy első élménynek jobb volt, mint hogyha nagy produkcióval forgattam volna, mert sokkal egy ilyen emberibb közeg volt, meg egy ilyen kis család, egy ilyen művészi kis család volt. Mr. Walter, mi tényleg filmet szeretnénk forgatni. De hát egy filmhez rengeteg dohány kell. Nem az volt, hogy játsz el valamit, ami nem vagy, hanem inkább az, hogy te ilyen vagy, akkor lesz egy ilyen karakter. És valahogy így álltak össze a szereplők. A Pillangó parádéban az a nagyon érdekes, hogy egy valódi mesét írtunk, amit némi neműleg kevertünk a saját életünkkel. De hát ez is, hogy saját életünk, ez olyan, hogy minden egyes film valahogy az életet hivatott prezentálni. Zseniális volt egy forgatás. Tehát tényleg azt úgy kell elképzelni, hogy a nagymamától kezdve a szomszédon át, a általános iskolai legjobb baráton keresztül mindenki ott volt. Van benne nyilván humor, mert szerintem amúgy kell humor egyszerűen az embereknek. Minden a humor, imádom a humor. De közben azért van egy elég durva jelentése, azért vannak benne olyan jelenetek, ami akár könycsepp is lehet, vagy csak nem veszel levegőt 10 másodpercig. Szóval, hogy ez egy kontraszt van benne, és ez tök jó egyébként. Legalább van róla egy olyan gyakorlati fogalmunk, hogy mik azok a lépcsőfokok, amikből felépülhet egy film. Mik azok a szerepkörök, amikből kialakulhat egy stáb. Tehát, hogy igazából egy kicsit ilyen fából vaskarika jelleggel készítettük a filmet, de azt mondom mindenkinek, hogy akinek van valami jó ötlete, az mindenképpen próbálkozzon megvalósítani, bármilyen lehetősége is van rá, az ötlet a lényeg, és nem az, hogy mennyi pénzt sikerül rá elkölteni. Ez Harry Potter! Csak az ágyban adok válaszokat. Ez nem tiszta, most akkor itt ebben ki a fő gonosz? Te ez nem egyenlő a vetkőzéssel, te szerencsétlen. Nincs kedved szerepelni a következő moziban? Mert miről lenne szó?